Sziasztok! Jéj! Egy kisebb szünet után most végre újra itt vagyok a 10. résszel, el sem hiszem, hogy ez már a 10. rész. Remélem tetszik a mai öltözőkem. David Bowie, ugyanis Los Cristianosban most van a karnevál, ami a 80-as évekről szól, úgyhogy ki mást választottam volna, hanem David Bowie-t. Eredetileg egyébként ugye Santa Cruzban volt néhány hete a fővárosban a karnevál, mert ugye a nagyobb városokban mindig máskorra teszik a karneválokat, de Santa Cruzban, a fővárosban van a legnagyobb karnevál, és mindegyik város különböző témakört választ magának, hogy éppen mi a fesztiválnak a témája. És Santa Cruzban idén a filmek volt a témakör, ugye Los Cristianosban pedig a 80-as évek. És Santa Cruzban, ha valaki követi az Instagramomat, akkor látta, hogy gyakorlatilag megpróbáltam valamiféle Barbie lenni, ha nem is Barbie Prime, nem az eredeti Barbie, de valamilyen Barbie, ha már anya furcsa Barbie-nak öltözött, Tamás pedig Kennek, akkor ezen a vonalon el akartam én is indulni, több-kevesebb sikerrel. Inkább néztek, emlékeztek Jane Fondára és az ő fitness videóira, na hát inkább néztek egy fitness edzőnek a 80-as évekből, mint sem bármiféle Barbie-nak, úgyhogy úgy voltam vele, hogy hát akkor itt is az leszek, akkor ez leszek, a 80-as évekbeli Jane Fonda inspirált a fitness edző. De aztán az első nap kimentem a karneválon, és láttam, hogy mindenki ennek öltözik, fantázia hiányában, kreativitás hiányában, úgyhogy azt elvetettem, ezért aztán rájöttem, hogy de hát imádom David Bowie-t, szóval itt az alkalom, úgyhogy így sikerült. Most jöttünk vissza, még tart egyébként odakint a zenebona egészen hajnal 3-ig, de elfáradtunk a tegnapi nap után, mert tegnap is nagyon sokáig tartott a buli, úgyhogy most visszajöttünk. Aztán úgy voltam vele, hogy nagyon régen vettem fel videót, és egyébként is ígértem. Úgyhogy gondoltam, még gyorsan, mielőtt ezt lemosom magamról, akkor így jelentkezem, hogy lássátok ti is, mit alkottam. Na de, térjünk át a Memória Mámor. Ezért vagyunk itt, szinkron, emlékek, minden ilyesmi. Folytatnám Andris kérdésével, ugye mondtam, hogy fogom még folytatni pár évvel, hogy mi történt bizonyos emberekkel a szinkron világából, de ehhez most csalni fogok egy kicsit, mert úgy voltam vele, hogy akarok jönni nevekkel, de nem fogom tudni őket megjegyezni, úgyhogy ahelyett, hogy szerencsétlenkedem, inkább megnézem, amiket így felírtam magamnak. És eszembe jutott pár név, például a Morvai testvérek, nem tudom, hogy ki emlékszik rájuk, nagyon-nagyon sokat szinkronizáltak gyerekkorunkba, és mondanám Gábort először, ugye volt Gábor, meg Bence, Morvai Gábor, és hát vele is, amikor meséltem a tömegezésről, meg a haverokról, meg a beszélgetésekről, ők is közéig tartoztak, ők is benne voltak ebben a csapatban. Gabi is nagyon sokat szinkronizált, itt nézem, hogy esetleg akit a megbilincseltek második magyar változatában, ő volt Billy, ő volt Claude, az öregember és a gyerek harmadik magyar változatában, ő volt a harmadik típusú találkozások második magyar változatában Brad, szóval azért van itt, és csak húzhatnám lefele, nagyon-nagyon nagy lista van róla az isdv.hu-n, szóval ha valaki szeretne, akkor nézzen utána, rengeteg filmben szinkronizált, és át is szeretnék térni arra, hogy ő most éppen vele mi a helyzet. Nem sok mindent találtam, ami publikusan elérhető róla, nagyon jól megvan, azt látom, szóval egyébként biztonságtechnikai mérnökként tanult az Óbudai Egyetemen, és
még mindig Budapesten van, a képeket elnézve. Nagyon jól megvan a barátnőjével, szóval igen, jó neki. Ő nem tudom, hogy miért hagyta abba, biztos megvan neki az oka, de jól megvan szerintem, ahogy megnézem a képeket, köszöni szépen, úgyhogy róla így ezt lehet tudni. Aztán akartam beszélni a testvéréről, aki szintén rengeteget szinkronizált, és általában együtt is szoktunk szinkronizálni annó. Tehát amikor jött Gabi, akkor biztos, hogy társult hozzá a testvére is, Bence, de mondhatnám azt is, hogy amikor Bence jött, társult hozzá a testvére Gábor, csak hogy igazságos legyek. Gábor pedig, ő volt, nézzük csak, amit ki is tudok ejteni, szintén volt a harmadik típusú találkozásokban, a második magyar változatban, mint Berry, ő volt Berry, ő volt Történetek Lármafalvárólban Bossy. Aztán Clara Szíve, ő volt David, szóval itt is neki is lehet nagyon sok mindent találni az oldalán, hogy mi mindenben szinkronizált. Ő volt a Vándorló palotában Marci hangja. Wow! Úgyhogy érdemes rá is rákeresni, hogyha szeretnétek többet megtudni, hogy mikben szinkronizált. Bence, nagyon durva, rákerestem a Facebookon. Meg se ismertem. Azért az nagyon kemény. Szóval a Debreceni Egyetemen biomérnöknek tanult, de amúgy az Országos Vérellátó Szolgálatnál dolgozik. De nem ez a legdurvább az egészben, hanem az az átváltozás, amin keresztül ment. Ugyanis azt nézem, hogy ő testépítő lett. Nem is kicsit. Publikus információ, keressetek rá, ti is meg fogjátok látni. Bence, gratulálok! Most, hogy elkezdtem egy másfél éve edzeni, nem ilyen szinten, ahogy te, de edzeni, tudom, hogy milyen nehéz, mert majd meghalok. Vannak olyan napok, amikor nem is akarok belekezdeni, de csinálom, mert jól esik, meg mentálisan is jót tesz az embernek. Mondjuk én nem üzöm ilyen keményen, én 3-4-szer edzem egy héten, meg én ugyanúgy szeretem a tésztámat, meg a kis boromat, meg a kis kajámat, meg a kis csokimat, szóval én nem figyelek arra nagyon, hogy mit teszek, mondjuk ezért ehelyett inkább duplán 2-szer edzem, vagy hogy mondjam ezt, tehát extrán edzem, csak azért, mert tudom, hogy nem fogom a diétát betartani, de úgy látom, hogy te igen, és hát le a kalappal, amilyen izmot építettél, wow, tényleg, ez nagyon kemény munka, úgyhogy hajrá, gratulálok az eddigi eredményeidhez is, és lányok, bizony, ő már házas, úgyhogy róla így ezt lehet tudni, ő is jól megvan, ahogy nézem a képeket. Aztán nem tudom, hogy ki... Jaj, hát ez nem is kérdés, Simonyi Piroskára mindenki emlékszik, ugye a testvérével együtt, Simonyi Balázssal. Sajnos Simonyi Piroskáról nem sok mindent találok az interneten. Annyit tudok, hogy valaki a múltkor bekommentálta, hogy ő bizony most Franciaországban él, úgyhogy ennyit tudok róla, hogy ő kint van Franciaországban, ezért nem szinkronizál, de Simonyi Piroskát senkinek sem kell bemutatnom. Ő volt, most itt keresem, ő volt a Macskarisztokratákban Méri hangja, ezt nem mondtam ki szépen, Macskarisztokratákban Méri hangja, Édes Alice-ból Terence Pagesnek a hangja, aki egyébként a fiatal Brooke Shields, nem semmi. Aztán ő játszotta Mártát a Forró rágógumiban, avagy ilyen az Eszkimó citrom. Jaj, tudom, én imádom a hangját, neki rengeteg izgalmas szerep jutott, és nagyon jól is csinálta őket. Egyébként nyugodtan kommentáljatok, hogy nektek mi a kedvenc szerepetek tőle, mert rengeteg van, én imádom a hangját. Kár, hogy már nem szinkronizál. Szóval róla ennyit tudok. Nem tudom, ki emlékszik még Kilényi Márkra. Ő is ugyanúgy velünk volt a tömegezésekor, a gyerekbanda, stb. Ugyanúgy, mint a Morvai testvérek, csak ő viszonylag hamar kiszállt. Nem is tudom, hogy mikor.
de ő volt a Világgá mentem második magyar változatban North hangja, aki a fiatal Elijah Wood, azért az sem semmi. Illetve ő volt az Így nőttem felben, Tomi magyar hangja, akkor ő volt a Cápa srác és a Lávalány kalandjaiból Cápa srác. Gázban jövünkből Toby Whitewoodnak a magyar hangja, szóval ő is nagyon sokat szinkronizált, és elnézve nagyon-nagyon durva, hogy miket vitt véghez. Azt tudom, hogy ő már akkor is jól beszélt angolul, amikor gyerekkorában szinkronizált, de hát ezt tovább is vitte, ugyanis ha jól látom, ő Yorkban, Angliában, nem jól látom, nem tudom, valamit itt láttam Yorkkal kapcsolatban, de akkor vak vagyok, vagy valami. Ja nem, mindjárt, várjatok, nem vagyok ilyen. Szóval ő középiskolában, ő középiskolában, Angliába járt középiskolában, ott végzett, és utána tovább ment egyetemre, a Yorki Egyetemre, ahol politikát, filozófiát és economics-et tanult. Wow! És ahogy nézem, 2023-ban, egy picivel több mint egy éve, valamilyen elnöki elismerésben is részesült. Gratulálok, Márk, ha nézel, nem hiszem, de hogy gratulálok. És egyébként azt írja, hogy Belgiumban, Brüsszelben él. Wow! Úgyhogy az a nem semmi. Úgyhogy nem tudom, hogy ki emlékszik rá, én nagyon is. Úgyhogy, és át akartam még menni egy másik leányzóra, akit utána egy picit tovább akartam ezt kötni, ezt a sztorit, hogy emlékeztek Kántor Kittyre. És ő szerintem még most is szinkronizál, mert én azt látom, hogy szinkronizál. Nem tudom, hogy mennyit, nem vagyok képben azzal, hogy ki mennyit szinkronizál mostanában a tévében, vagy most ki a menő, ki a nem menő, kik futnak még, de hogy ő a Színház és Filmművészeti Egyetemre jár, nem tudom, hogy ez még múlt idő, de az biztos, hogy jár, hogy jár-e még, azt nem tudom. Van egy csodálatos kisfia, aki egyébként nagyon cuki, és nem publikus információ, remélem, hogy ez szerintem annól ezt publikba találtam, mert én lepődtem meg a legjobban, hogy szerintem ők Kovács Danival voltak együtt. Voltak, mert szerintem ővüké a kisfiú. Valószínűleg most is vannak, de erről már nem találtam többi információt, úgyhogy nem is szeretném ezt tovább megosztani. Valószínűleg ez már magánügy, nem is akarok ebbe beletolakodni, csak azt akartam mondani, hogy milyen izgalmas, hogy ő is szinkronizál, és hogy ez ilyen kis szinkronkapocs. De hogy a kisfiú nagyon cuki kisfiad van, szia Kitty. És azt akartam mondani, hogy mi ketten rengeteget nyomtuk annó gyerekkorunkban, és nem ez volt a lényeg, nagyon sok más gyerek is sokat szinkronizált, csak azt tudom, hogy minket folyamatosan összekevertek. Nem volt oka, tehát nem volt rá ok. Egyedül az hasonlított bennünk egymásra, hogy nagyon-nagyon hosszú hajunk volt, hosszú barna hajunk volt, egészen a térdünk közepéig leért. Ez volt az egyetlen közös pont bennünk, de ezáltal totál összekötötték, hogy egykorúak vagyunk, ugyanolyan hosszú barna hajunk van, nagy barna szemünk, és akkor hát ti akkor egyformák vagytok. És ezt olyan szinten eljutott, hogy néha ültem a stúdióban, és akkor volt olyan, hogy szólt valaki hozzám, hogy Kitty. És akkor mondtam, hogy nem, Márti vagyok, és borzasztóan zavart, mert hát persze, hogy egy hiú ember vagyok, hogy én vagyok, léci, ne keverjetek már össze senkivel, persze. És na mindegy, ezt tovább vittük, ezt nagyon sokáig tovább vittük utána ezt a sztorit, mikor így kezdtem elfogadni, hogy hát mégiscsak mindenki összekever minket, pedig a hangunk sem volt egyforma. Lehet, hogy vékony volt, de hát minden kislánynak, gyereknek vékony kislány hangja van. Nem lehetek ilyen, nem beszéletek így, 9 évesen kislány létemre. De most tényleg. És bár mire beszélhetnék, akkor csak más karaktereket kaptam volna. Akkor kaptam volna trollokat, vagy nem tudom. És az a lényeg, hogy mi a Nevesincs Színházban elindultunk afelé, az út felé,
hogy eljátsszuk a két lottit. Mert hogy na jó, hát akkor csak húzzuk már ki ebből a lehető legtöbbet, hogyha már ennyire azt mondják, hogy ennyire hasonlítunk egymásra. Aztán ebben végül nem lett semmi, elkezdtünk próbálni meg ilyenek, de nem lett belőle semmi, mindegy, hosszú sztori. És a lényeg az, hogy egy idő után már ez engem annyira zavart, hogy ott ülök bent, és akkor még képesek tényleg egyes rendezők úgy hívni, hogy jaj, szia Kittike, és akkor jaj, bocsánat, szia Mártika. Igen, Márti vagyok. Hogy ez olyan szinten zavart, hogy egyébként Kittinek köszönhetem a hajamat, amit ma viselek. Ezúton is hálás vagyok érte, mert a lehető legjobbat tetted velem, mert hogy annyira zavart, hogy minket összetévesztenek állandóan, hogy azt mondtam, hogy vágassuk le. 12 vagy 13 lehettem, amikor mondtam, hogy nagyon elég volt. És akkor elindultam azon az úton, hogy nagyon rövidre lecsaptuk, aztán kezdtük alakítgatni, hogy jó, az hülyén nézett ki, nekem nem tetszett az első rövid hajam, majd rakok fel képet. Aztán lett belőle, hogy akkor legyen ilyen bob-szerű, és akkor az ott nekem csodás volt, azt imádtam, és akkor hát utána elkezdtem 15 évesen festegetni, anya megengedte, először csak piros melírcsíkokat kaptam, aztán fú, az de jó volt, aztán sötét lilára festettem, és azt azért szerettem, mert ilyen aloeverás volt a festék, és olyan jó, ilyen zöldteás aloevera volt, nem volt benne semmi, csak gyakorlatilag egy hajszínezőről beszélünk, és olyan jó illata volt, nem is tudom melyik márka volt, talán a Garnier, nem tudom, na mindegy, de azt imádtam, aztán voltam sötétvörös, aztán azt mondtam, hogy jó, akkor legyen a szőke. És akkor, mikor kiszőkültem, akkor annak minden árnyalata volt jégszőke is, platina szőke is, minden szőke. Aztán, hát most meglátjátok, hogy nagyon szeretem színesre festeni. Úgyhogy imádom, hogy a szőke hajamat azt színesre tudom festeni. Bár nagyon zavart, mert vagyis nem az, hogy zavart, hanem 16 éves kor. A 16 éves kor egy nagyon kritikus pont egy lány életében, legalábbis az enyémben biztos. Akkor voltam a vulnerable, hogy is mondjam ezt magyarul, a legsebezhetőbb, hogy minden kritikát, ami a külsőmet érte, azt nagyon a szívemre vettem. És viszont a szinkron szakma meg a színészet az nem egy olyan, hogy na majd akkor fú, de szépen megfogalmazzuk veled kapcsolatban a dolgokat, hanem hogy így kegyetlenül oda tudja mondani, hogy mi is lehet a baj veled. Még hogyha az nem is baj, de 16 évesen ezt nem tudod, hogy ez nem baj. Hogy felveszel egy rövid ruhát, mert elkezdesz kísérletezgetni, hogy ez neked tetszik, hogy ez nekem tetszik, és bizony besétálsz a szinkronba, és akkor jó, kapsz bókot, akkor annak örülsz. De ezt nem értik meg nagyon sokan, és a legtöbb férfi nem érti meg, hogy ha én csinosan felöltözöm, az nem neked szól. Én nem azt akarom elérni, hogy utánam füttyögj, vagy beszólogassanak a catcalling, hogy beszólogassanak az utcán. Én azért öltözöm fel szépen, mert jól esik, mert jól érzem magam, mert úgy érzem jól magam. Persze, ha valaki udvariasan, még egyébként engem az sem szokott zavarni, hogy most már, hogyha füttyögnek az utcán, jó, köszönöm. De hogy ez nem nektek szól, hanem magamnak, mert én úgy érzem jól magam. És ugye én ezt még nem voltam ennyire határozott véleménnyel ezzel kapcsolatban 16 évesen, nyilván. Csak azt tudtam, hogy tetszik ez a ruha, fölveszem, aztán nem számoltam a következményekkel, hogy bizony lehet, hogy itt majd lehet, hogy lesz beszólogatás, meg ilyenek, de amikor megjegyzik az embernek, hogy én nem vennék fel ilyen rövid ruhát, hogyha szőrös a combod, az úgy megviseli az ember lelkét. Az úgy meg tudja viselni az ember lelkét, és utána nagyon sokáig ez engem kísértett is úgy, hogy agyon szedtem a lábamon a szőröcskéket. Bizony erről kell beszélni, mert ez nem tabu, és amikor átköltöztem Angliába, akkor
már akkor elkezdtem megtanulni ezt az egészet, hogy nem, ez nem probléma. Az, hogy te lány vagy, 16 éves, és neked mondjuk szőrös a lábad, vagy a szőrös a karod, akkor ez tök oké. És Angliában sokkal elfogadóbbak az emberek. Ők nem fognak neked ilyeneket beszólogatni, mert nem érdekli őket, mert el vannak foglalva azzal, hogy éljenek, és hogy élni hagyják a másikat. És na mindegy, amit akartam ezzel kapcsolatban mondani, hogy tudom, hogy nagyon sokan engem, de nagyon sokszor megkaptam, hogy mi van legóhaj, meg mit akarsz a legóhajaddal, meg hogy nézel ki legóhajú lány. És annyira rosszul esett az is, de úgy voltam vele, hogy csak azért is, mert nem érdekel, mert nekem tetszik, mert így érzem jól magam, úgyhogy ez csak azoknak a 16 éves lányoknak szól, esetleg akik ugyanolyan cipőben járnak, mint én, hogy ez nekik rosszul esik, amit a külsejükkel kapcsolatban mondanak, hogy le kell őket tojni. Csináld azt, amit akarsz, you do you, boo. Mindig ezt szoktam mondani, legyél olyan, amilyen szeretnél lenni. Ne érdekeljen senkinek a véleménye, mert elmúlik, mert ennek az időszaknak is vége lesz, és sokkal jobb lesz, és lesz, aki szeretni fog, lesz, aki el fogja fogadni azt, amilyen vagy, és ne érdekeljen az, hogy mások beszólnak valamit a külsődre. Mert ha te úgy érzed jól magad, akkor úgy érzed jól magad. Ha te szőrös vagy, akkor szőrös vagy lánylétedre, mert ez tök oké. A 21. században ez tök oké. És ha pattanásos vagy, úristen, és akkor mi van? Persze, ne járj úgy, mint én, hogy annyira érdekeljen, hogy szanaszét kapartam a fejemet, és egy-két heg maradt emiatt az arcomon, mert gyökér vagyok, mert én ezt nekem mindegy. Nem, az is oké, ha pattanásos vagy. Ez az életrendjen, majd elmúlik, majd jobb lesz. Ha nem múlik el, akkor is szép vagy. Annak ott a helye. Na, szóval erre visszatérve csak, hogy a legóhaj az nagyon rosszul esett, de aztán azóta meg tetszik. Úgyhogy, na, visszatérve, hogy ezért vágattam le a hajamat annó, ha valaki nem tudta volna, esetleg érdekes információ, háttérinformáció, és utána jobban éreztem magam. Persze volt még, aki reflexből Kittynek szólított, akkor így megindult a kis tiny rage Mártika a fejemben, hogy de hát én Márti vagyok. Nem baj, egy idő után aztán az elmúlt, és hogy angolul beszélni. És Juhos Robi kérdezte, vagyis vele beszélgettünk, hogy eredeti, nem eredeti nyelv, mi a jobb. Nagyon sokan lobbiznak azért, hogy eredeti szinkron, az kell, az maradjon, vagy feliratozni, a feliratozás legyen csak eredeti nyelven, felirattal, hogy megy folyamatosan erről a beszélgetés, hogy szükség van-e még magyar szinkronra. Persze, hogy szükség van, mert köszi a munkám, ne vegyétek el a munkám, meg a szinkron színészek munkáját se, de nem csak ezért, ugyanis a magyar szinkron az zseniális tud lenni. Nagyon sok filmet hallgattam már különböző szinkronizált, tehát angol filmeket spanyolul szinkronizálva, francia szinkronnal. Egyik sem volt olyan, amilyen a magyar, és nem csak azért mondom, mert nyilván magyar vagyok, és éljenek a magyar szinkronok. Nem ezért mondom, hanem mert tényleg így van. És már erről a múltkor is beszéltem, hogy milyen fantasztikus hangpárosok születtek. A Jobbágy István is rakott ki erről egy posztot, hogy írjátok le a kedvenc hangpárosotokat. Utánozhatatlan, és ezért nagyon-nagyon fontos, hogy vannak még szinkronos filmek, mert persze, tök jó, hogyha valaki eredeti nyelven nézi, mert nagyon sokat tud hozzádobni ahhoz, hogy nyelvet tanuljon az ember. Azt hiszem, hogy nálam ez a number one option. Amikor mielőtt kimentünk Angliába, mi is ezt csináltuk, hogy eredeti nyelven néztük a filmeket, mert nagyon sokat segített a nyelvtanulásban. Sokat segített amúgy, de tényleg csak 13 évvel ezelőttről beszélünk. Amikor még nem annyira világosítottak fel téged, hogy bizony Angliában
különböző akcentusok vannak. Nem csak az, hogy van az amerikai Amerikában, és van az angol Angliában. Nem, Angliában, úristen, mennyi akcentus, mennyi különbözőféle akcentus létezik, és ezt akkor tudtuk meg, amikor megérkeztünk a repülővel, és bementünk az első kisboltba, hogy megkérdezzük, hogy hol van a szállásunk. Majd egy jamaikai férfi válaszolt. Actually, 3 jamaikai férfi igazított útba minket angolul, de amikor kijöttünk a boltból, Tamással egymásra néztünk, és megkérdeztük, hogy te értettél bármit is? Egy büdös szót se, mert hát ők nekik jamaikaiaké. Nem tudnám még egyszer, fogadjunk. Jamaikaiaké. De nem, harmadjára nem próbálom meg, elteszem ezt a sikert. Szóval jamaikai akcentussal, jamaikai angol akcentussal mondták el, hogy merre is kell mennünk, és egy büdös szót nem értettünk, mert nem is tudtuk, hogy ilyen akcentus létezik. És ez nem csak egy, van indiai angol akcentus, van croydoni, van South Londoni, ami ilyen dél-londoni, van cockney akcentus. A cockney akcentust akkor fogjátok megtalálni, hogyha mondjuk a Bluff című filmet eredeti nyelven nézitek meg például. Aztán, ha már a Bluffnél tartunk, azt például nem tudnám, nem. Láttam eredeti nyelven, feléig sem jutottam, mert annak a szinkronja sokkal jobb, mint az eredeti. Úgyhogy rengeteg akcentus van, amiről nem tanítottak, vagy nem tudom, hogy most tanítanak-e az iskolákban, de annó nem tanítottak erről. Úgyhogy néztünk nagyokat, és csak úgy tudtuk fejleszteni az angolunkat, hogy folyamatosan beszélnünk kellett angol emberekkel, illetve a sorozatokat, filmeket muszáj voltunk eredeti nyelven nézni, hogy szokjuk. De, és itt vissza kell kanyarodnom, mi csak ezért néztük eredeti nyelven a filmeket. Más miatt nem tudom elképzelni, és attól függetlenül ott vannak az idős emberek, azok az emberek, akik nem tudnak másik nyelven, meg nem is akarnak másik nyelven tudni, mert miért akarnának? Ha nincs szükségük rá, akkor nem kell. Hát most van akinek az úgy jó, hogy csak magyarul beszél, akkor nekik is fontos a szinkron. Olyanoknak is fontos lehet a szinkron, akik mondjuk például nagyot hallanak, mint én, és mondjuk nem tudják elolvasni a feliratot. És akkor a magyart az sokkal könnyebb megérteni, mint mondjuk egy külföldi nyelvet, mert egyébként még így 12 év angolozás, 11-12, na mindegy, 10 és 12 év közötti angolozás után is simán használom a feliratot, mert süket vagyok egyébként, tehát van, amikor mellettem beszélt a más, és nem hallom, hogy mit mond. Szerintem ez a saját magam ártalma, hogy olyan frekvenciákon tudok beszélni, hogy szerintem megsüketítettem saját magam. De hogy kell az, hogyha valaki nem beszél angolul, vagy bármilyen másik nyelven, hogy magyarul nézhesse és élvezhesse a filmeket. Mert például, ha csak feliratozás lenne, most képzeljük el, hogy mondjuk az a szenárió, hogy nincs több szinkron. Eredeti nyelven megy minden felirattal. Na de az emberek többsége utálja olvasni a feliratot. Meg hogy látod a történést közben, van, aki nincs hozzászokva, van, aki nem szereti. Én nekem is csak azért van ott ugye a felirat, mert nem biztos, hogy hallok mindent, és akkor néha rá letekintek, de nem annyira szeretem, mert akkor nem tudom követni, hogy mi történik közben a képernyőn. Szóval azt nem tudom opciónak tartani, hogy csak feliratosak lennének a filmek. Az egyik legnagyobb baromságnak tartom, hogyha valaki ezt mondja, hogy legyen az összes film akkor csak feliratos. Nem! Meg valaki, akinek szemüveg kell, és este fekszik az ágyában, és akkor lehet, hogy a képernyőt azt úgy szemüveg nélkül is látja, de a feliratot már nem. Tudod, milyen kényelmetlen? A párnán szemüvegben feküdni. Jó, tegyen be kontaktlecsét, azt is ki kell venni estére, bár vannak olyanok, amit nem kell kivenni estére. Jó, lehet ezzel naphosszat vitatkozni, mindenre van megoldás, mindenre lehet találni valamit, de arra mit tudsz kitalálni, hogy a Halálos fegyvertől elvennéd a szinkront? Hát a Halálos fegyver egy baromi unalmas film, hogyha nem a magyar szöveg és a magyar hangoknak lenne. South Park. Tudod, azt is megpróbáltam eredeti nyelven nézni. Nem tetszett. Csőre Gabit ki tudja utánozni? Bozsó Petikét?
senki, Butters, hát, akarod a balagamat? Akkor menjen a picsába! Már bocsánat, de hogy ez is egy zseniális fordítás. Ezt sem lehet átadni eredeti nyelven. A Family Guide ugyan már. Szóval én azt mondom, hogy tehát örülök, hogy van opció. Bud Spencer filmeket. Elvennéd a magyar hangokat a Bud Spencer filmekből. Az az eszenciája. Bud Spencer filmek nincsenek a magyar hangjaik nélkül. Úgyhogy én azt mondom, hogy legyen meg az opció. Hogyha valaki szeretné, akkor nézze eredeti hanggal, olvassa magyar felirattal, nézze eredeti hanggal, olvassa angol felirattal. De hogy meglegyen a szinkron, hogy aki azt szeretné, az magyar hanggal tudja megnézni. Mert nagyon fontos, szükség van rá. A 90 éves Terike néni biztos, hogy nem fog neked megtanulni angolul, pláne nem fog bajlódni a szöveg feliratozásnak az olvasásával. Hát elvennéd tőle a sorozatokat, hogy nézhesse. Vagy mondjuk a török, vagy a spanyol sorozatokat, majd Terike néni neked megtanul törökül, nem? Vagy spanyolul, hát ezt a hülyeséget. És egyébként is valószínűleg izgalmasabb egy török sorozatot magyar hanggal végighallgatni, mint törökül, azért azt megnézem. Szóval én azt mondom, hogy mindkettőre szükség van. Ha valaki nyelvet akar tanulni, akkor az nagyon jó, hogy eredetiben meg tudja nézni, de a szinkront meg a párosításokat, meg a jól eltalált hangokat, meg a zseniális fordításokat, azt nehéz überelni. Úgyhogy mindkettőnek megvan a maga kis bája. Ez a szó. Úgyhogy ezt szerettem volna igazából elhozni. Katica kérdezte még ugye régebben, hogy mi lesz majd, hogyha már a hangoknál tartunk, mi lesz majd a jövőben, akkor is lesznek-e kedvenc magyar hangjaink, és hogy akkor az hogy lesz. Persze, kedvenc magyar hangjaink biztos, hogy mindig lesznek, csak cserélődni fognak. De a kedvencedet, hogyha gyerekkorától hallgattad, akkor ha jól csinálja, akkor végig kíséred az egész útvonalát. Bocsánat, nem pukizok itt közben, nem erről van szó, csak forgok ezzel a rohadt székkel, ami néha nyekereg. Jó kifogás, sose rossz, tudom. Szóval, hogy mindig lesznek kedvenc magyar hangjaink szerintem. Vagy legalábbis nagyon remélem, én ezt így tudom elképzelni, hogy mindig jön az utánpótlás, mindig jön a gyerekek, mindig jönnek gyerekek, akik felnőnek, lesznek, akik beesnek csak úgy, hogy felfedezik őket, és mindig lesznek. Csak mindig mások lesznek a kedvenc magyar hangjaink. Vagy azért, mert megváltozik az ízlésünk, és már másokat fogunk szeretni, vagy azért, mert kiszállnak a kedvenceink ebből a mókuskerékből, és jönnek helyette mások, és majd őket fogjuk megszeretni. Mondjuk arra kíváncsi leszek, hogy egy Bud Spencer Terence Hill magyar hangpáros az mikor lesz még egyszer, nem hiszem, hogy ebben az évtizedben, de javítsatok ki, ha tévedek, lehet, hogy már most is vannak ilyen ikonikus párosok, de próbálkozni kell, biztos, hogy jönnek még, és még 90 évesen is majd lesznek olyanok, akik majd, amikor én 90 éves leszek is, találni fogok magamnak egy kedvenc hangot, akit nagyon szeretni fogok. És ugyanúgy élni fogok Rajkai Zoliért, Vici Ánottóért, Crespo Rodrigóért, Széles Tamásért, vele majd jövök egy következő epizódban egy történettel. Virág, megjelöltél benne, olvastam, majd hozok egy sztorit, csak már most 35 percnél járok lassan. Úgyhogy akkor is szeretni fogom őket, legyen bármilyen is a hangjuk. Ez nem fog változni soha. De biztos, hogy lesz egy új Rajkai Zoli, akiért majd szintén rajongani fogok. Egy második Rajkai Zoli, akinek hasonló lesz a hangja, vagy lesz benne valami olyan, ami azt mondod, hogy ez nagyon tetszik benne. Mindig lesznek kedvenceink. Legalábbis remélem. És szerintem most ennyit szerettem volna elhozni. Remélem, hogy mindent elmondtam ezzel kapcsolatban. Néha vissza szoktam hallgatni, amikről mesélek, hogy van-e értelme, vagy lehet-e engem érteni, mert
sokkal előrébb járnak a gondolataim. Nem olyan gyors, amit mondok, mint ahogy itt járok, és mindig tök sok mindent szeretnék mondani nektek, meg hozni nektek, és a felét kihagyom. Lehet, hogy majd lesz egy ilyen 30. rész, tudod, amikor emlékeztek, amikor azt mondtam a második részben, na akkor még azt akartam mondani, hogy nem. De köszönöm, hogyha velem tartottatok ma is. Bármi kérdés van, írjatok akár kommentet, akár privátban, és előbb-utóbb úgyis el fogok jutni odáig, hogy válaszoljak a kérdésekre. Meg biztos, hogy eszembe fog jutni még pár ilyen dolog. Még így is le vagyok maradva egy-két válaszsal a kérdésekre, amiket kérdeztek tőlem, úgyhogy jövök. Megpróbálok hamarabb jönni, mindig ezt mondom, de aztán mindig van valami, ami közben jön. De igyekszem, mert szeretem ezeket a videókat, még mindig. Jó van? Köszi, hogy néztetek, találkozunk legközelebb is. Sziasztok! We'll be right back.